Mai vendégünk Gőgös Zoltán, az országgyűlési képviselője, az MSZP-nek, a Mezőgazdasági Bizottság alelnöke. Zoltánt azért hívtam el, mert mind az ő részéről, mind pedig a mi részünkre bejöttek olyan jelzések itt a megyében is, ami nem máshoz szólnak, mint Bács-Kiskunt is eluralja a földmutyi, és hát, mint arról korábban már ugye pontosan egy közös sajtótájékoztatán beszámoltunk, a tanyamutyi szelleme is itt kísért minket. Azért is fontos az, hogy ezt elmondjam, mert az elmúlt 24 évben Bács-Kiskunban a jobb oldal mindig úgy tudott nyerni, hogy a mezőgazdasági foglalkoztatásban szereplőket, embereket arra buzdította, hogy szavazzanak őrájuk, hiszen nem tud mást ajánlani, és hát itt a baloldal az csak eddig elvett tőlük mindent, soha nem adott nekik semmit se, és ezt a mai napig is nagyon szépen, én azt gondolom, megtalálható a különböző hozzászólásaikban, bár most elérkezett az igazság pillanata, annál is inkább, mert szint kell vallani a Kerényi Jánosnak, Font Sándornak, Bányai Gábornak, akik többé-kevésbé azért nem kevésbé ismert emberek itt a megyében, és ők állandóan ugye a mezőgazdaság élharcosaiként mutatkoznak be. És bejelentett egy újabb név, kérem szépen, úgy néz ki, Domján Gergely, aki talán mind a három képviselőnket, országgyűlési képviselőnket az óránál fogva vezet, abban a tekintetben, aki a MAGOSZ elnöke volt, aki nemrég nyerte el a Bács-Kiskun megye Agrárkamara elnöki székét, hogy kérem szépen bebizonyítják azt, hogy a föld nem azért, aki megműveli, hanem azért, aki oda bejelentkezik, meg azért, aki Fidesz pártagsággal rendelkezik, vagy esetleg MAGOSZ pártagsággal, én ebben nem vagyok annyira jártas. Elnézést azért is mondom ennyire indulatosan, mert reggel óta, amióta itt vagyunk a piacon Gőgös úrral, annyian megkerestek minket, és tényleg olyan szenvedélyes telefonok jöttek, ami azt jelenti, hogy be lehet arról számolni, hogy Kunpeszértől egész Dunapataig tele vagyunk gondokkal. Tehát hihetetlen, mindenütt csak elveszik a földet azoktól az emberektől, akik több tíz éve ott folytatják a tevékenységet, állattartással foglalkoznak, bejelentkeznek olyan emberek, akiknek köze nincs a földhöz. Azt nem mondjuk, hogy esetleg majd azt tervezi, hogy majd valamikor is majd földműves lesz, bár ebben nagyon kételkedem, főleg építőanyagkereskedő tekintetében, meg más egyéb ilyen elfoglaltságok miatt, vagy netán egy állatorvos, bár még abból is kísért bármi. És hát éppen ezért nagyon furcsálom azt, amit ugye a Fidesz kormányzat egyfolytában mond, és Fazekas Sándor vezényletével, Fidei Fejlesztési miniszter vezényletével, aki mindig is azt hívta, hogy a föld azért, aki megműveli. Hát kérem szépen, odáig jutottunk most, hogy úgy néz ki, ahogy az elejében mondtam, hogy azért a föld, aki oda bejelentkezik, és ráadásul jelentkezik egyfajta pártagsággal, jelesül a Fidesz pártagságával. És az se baj, mert természetesen itt a megyében a Domján Gergelynek az elkötelezettje, aki ugye közismert magoszos vezető volt. Hát én ilyen lendületes bevezető után átadnám Gőgös Zoltánnak, hogy számoljunk be arról, hogy mi az, amit itt az elmúlt időszakban jelentkeztek ügyek és problémák vezettek. Igen, hát azt nyugodtan mondhatom, hogy Bács-Kiskun megye se kivétel a történet alól. Korábban itt kevesebb probléma volt, még az RFA-s időkben. De ahogy szabadultak föl állami területek, vagy pontosabban még nem is szabadultak, mert egy része az majd csak 2016-ból járna le szerződéseknek, minden eredmény hirdetés után botrányban. Ami probléma, hogy úgy tűnik, hogy itt a nemzeti parkban a szerződéskötések is megvoltak, tehát nem tudjuk ugyanazt elérni, amit a Portobágyi Nemzeti Parknál sikerült, hogy állítsák meg a szerződéskötéseket, és egy kehely vizsgálat következik. El is vitték az összes dokumentumot információim szerint. Ott még úgymond magát a folyamatot lehetett megakasztani. Itt egy kicsit más a helyzet, itt kihirdetett nyertesek vannak legalábbis részben, és részben szerződéskötésen is túl vannak. Két dolgot külön választanám, van egyszerűen a nemzeti földalapos történet, aminél világosan látszik, hogy abszolút nem számít, hogy ki és milyen tevékenységet végez az ágazatban, ki mennyi embert alkalmaz, mennyit foglalkoztat, itt egy számít, hogy egy jó előre eldöntött szűk kör jusson hozzá nagyon-nagyon komoly mennyiségű földterülethez. Ugye ennek a dolognak, itt a NFA-s történetnek az egyik legnagyobb vesztese itt a megyében, az a Városföldi Agrárgazdasági ZRT,
Ez a cég 2012-ben elnyert egy, 2013 júniusában kapott egy határozatot, hogy elnyert közel 2 milliárd forintos lehetőséget, uniós pályázatot, ami az nyilván a saját részét a 60%-ot biztosítja, azért, hogy egy 1500 darabos vadonatúj zöldmező szarvasmarha telepet építse. És ugyanaz a minisztérium, aki ezt a pályázatot aláírta, tehát ugyanaz a szereplői kör, ők november 20-án elvették tőlük gyakorlatilag az összes földet. Most innentől kezdve nyilván az a beruházáshoz meghiúsul, ők vissza is adták lemondták ezt a beruházást. Csak ez a beruházás, miután mondom, hogy egyszerűen az zöldmezős beruházás lett volna, 30 embernek adott volna életést. 30 új szereplőt hozott volna be a rendszerbe, és nyilván nem a legmagasabban kvalifikált rétegből. Ezzel szemben, miután elveszítették a területeiket, az állat, a szarvasmarha tartást nagy valószínűséggel föl kell, hogy számolják, ami 80 munkahely megszűnését jelenti. Tehát marad nekik várhatóan a sertéstartás, de ott is probléma van, mert a sertéstelepük melletti területeket is elveszítették. Az az érdekes, hogy még a kerítésen belül legelőt is elvitték tőle. Tehát olyan, hogy a telephelyen belül van, de önálló helyzetű számú legelőt is. Ugyanis a sertéstartás az alapvetően nem szükségeltetne termőföld. Nyilván sokkal jobban jár az, aki saját takarmányt etett, de ott elvileg meg lehet vásárolni a brakot, erre vannak európai példák. Itt egy probléma van, ha nem tudja jól kijuttatni a keletkező trágyát, akkor gyakorlatilag azt a tevékenységet is abba kell hagyni, és a telepük az egyik legkorszerűbb Magyarországon. Tehát ezt is látni kell, és mindenki a sertés programról, meg a 6 millió sertésről beszél. Én azt gondolom, hogy ja, és itt a nyertesek között van több területtel is Karáli Tamás, aki úgy tudjuk, hogy fogtechnikus volt, utána cukrász lett, soha semmilyen állattartással nem foglalkozott korábban, és hát az a hír járja, hogy ő végül is olyan hátszéllel bír, aki szintén egy nagy fölgurú, a Farkas Imre volt közigazgatási államtitkár, aki már tárnokolnak, ennek a szomszédja is nyert földet. Tehát ha összeadnánk, hogy Farkas Imre az érdekeltségei kapcsán mennyi földet szeret össze, mely nekem először gyanúm, hogy emögött ő van, akkor ez egy nagyon érdekes elemére vezetne. Ő már nem a vidékfejlesztés minisztériumban van, szeretné jelezni, és érdekes módon az ő főtanácsadójának a cége volt az, aki rohadt rotkat krumplival ellátta a rászorultakat, hogy termeljenek vetőmagot, ahol büntető eljárás folyik jelenleg, májusi feljelentésünk alapján, és igaz, hogy azóta ugyanaz a cég még 1,5 milliárd forint kutatási fejlesztési pénzt is kapott, úgyhogy burgonyi ágazat 10 éve volt egy fillért sem. Tehát itt nagyon jó pozícióban levő emberekről van szó. A másik, akiről már egy szó volt, ez a Domján Gergely, akinek viszont a cége a Magtár Kft. A Magtár Kft.-nek 10 darab kecskéje van a elmondások szerint, tehát nagyon komoly állattartó, és hát ő most nyilván a területeknek egy jelentős részét megszerezte, és hát még utána nem értünk végig a megyén, nagy valószínűséggel nem itt a vége a történet. Ugye ez az NFA-s história, én azt gondolom, hogy ennél nagyobb gyalázat nincsen, hogyha egy kormány meglévő, működő munkahelyeket szüntet meg azért, hogy haverok föltözőssalak. Márpedig itt szó szerint erről van szó, és engem nem érdekel, hogy mit mondanak, hogy majd a fiatalokat fogják helyzetbe hozni. Nem kérem, itt nem fiatalokat hoznak helyzetbe, hanem strómalapon keresztül nagyon jó beállható, behatárolható körök kapnak iszonyatos nagy támogatási lehetőséget, akár nemzeti földalap, akár nemzeti parkos területekből is. Akkor nézzük a nemzeti parkot, ami nekem számomra a legdurvább, hogy 2-3 napja a Dunapatai oldalt el sem lehet érni. Tehát egészen addig el lehetett érni a nyerteseket. Most le van véve, az van kiírva, hogy részbe téves adatközlés miatt megszüntették az oldalt egyelőre. Hát kíváncsiak várjuk, hogy mi az a részben a téves adatközlés. Én azt hallottam, hogy volt olyan ember köztük, aki adótartozás miatt elutasítottak, de utána a fideszes utasításra mégis nyert, és hát azt mondják, hogy emiatt van az, hogy munkálom áll. De azon a területen nagyon sikeres cégeket találtam, méghozzá 3-at, pontosabban azt mondják, 4 van, de a negyediket még nem látjuk. Az egyik egy régebbi cég, valóban van állattartása, ez a Néma Kft., Akasztó főutca 129, és ők alakítottak érdekes módon 2013. június 26-án ugyanaz a család másik két Kft.-t.
Ez nagyjából a pályázati kiírás környékén volt, vagy még valamivel utána. És az, ami érdekes a dologban, hogy mindenkinek a cég központi ügyintézésének helye a KOSZTÓFÖ 229, ami a Néma Kft.-é. Na most ők, amit én eddig összetudtam szedni, de mondom még egyszer, hogy a dunapatai földeket ugye nem látjuk most hivatalosan, ők messze 1000 hektár fölött vannak már. Messze. Én azt gondolom, hogy ez nem normális. Ráadásul nem helybeliek. Tehát nem helyben élnek. Hartán is nyertek, nyilván saját településükön is nyertek. Tehát én azt gondolom, hogy ezek azok az ügyek, ami miatt már több helyen büntető feljelentést is tettünk, mert ezek egy részben fiktív cégek. Tehát úgy gondoljuk, hogy ezek direkt erre lettek alakítva. Az ugyanúgy van, mint a Hortobágyon, nagyon sok van ott is. Én nagyon remélem, hogy ezek után nem tehet más a miniszterelnök, mint itt is ő függeszti ennek a pályázatnak a további intézését és úgy pályázat kerül kiírása. Ha nem, akkor nyilván ezt nekünk majd 2000, tehát április 6-a után kell rendezni. Még mindenkinek szeretném a figyelmét felhívni, hogy senkit nem hagyunk birtokba, aki tisztességtelen módon szerezte meg a földet. És mindent vissza lehet csinálni. Ne örüljenek, hogy bárkinek szerződése van. Hát aztán nem beszélve arról, hogy vannak még ilyen érdekes nevek, Leitert Otto polgármester jelölt volt Hartán, ő is kapott egy kutyája van állítólag, és egy építőanyag kereskedésben dolgozik jelenleg. Tehát bővül a tetőfedő, műkörmös, masszőr, mentőtiszt, benzinkutas kör, most építőiparban dolgozó ember is. Hát igaz, a tetőfedővel lehet, hogy közeli történet. Akkor van egy Dunapatajon, szintén Dunapatai földdel érintett, de még egyszer mondom, hogy ezeket leszették, tehát ez csak a helyiek elmondás alapján mondom. Répási Csaba, szakmári állatorvos, ő is 87 hektárt nyert, majd 88-at, egyetlen egy állata nincsen. Tehát én azt gondolom, hogy ezek a pályázatok nem arról szóltak, meg nem arról szólnak kiírás szerint, hogy strómanok jussanak földhöz, hanem arról szólnak, hogy most működő gazdák dolgozhassanak, és én azt javasoltam mindenkinek, aki most kárt szenvedett, azoknak különösen, akik meglévő területeket vettek el, mert ilyen is van, hogy azonnal támadják meg, ha a szerződés kötésig álljuk a dolog a szerződést bíróságon, és kérjenek birtokvédelmet, mert ezzel egy részben időt lehet nyerni. A másik, hogy mi is már gondoljuk, a Nemzeti Parknál egyértelműen lehet hivatali visszaélés kapcsán feljelentést tenni, ott ugyanis hivatalos személyek vannak, mert ők nekik van hatósági joguk. A másik helyen pedig hivatali tevékenységgel kapcsolatos visszaélés tényállása áll meg, főleg olyan helyeken, ahol egyértelműen belenyúltak a pontozási rendszerbe. Na most miután a vesztesek nem láthatják a pontozásokat, ezért egyetlen egy esélyük van, hogyha bíróságra mennek, és a bíróság várhatóan a jegyzőkönyveket, amik a pontozások meg a pillanatok alapján készül, kikéri egy ilyen vitás ügybe, és akkor rögtön tiszta vizet lehet önteni a pohárba. Na most ezt csak ügyfelek kérhetik ki. Tehát akik ügyfelek és vesztes felek. Én ezért javasoltam mindenkinek, hogy fél év van rá, de nem kell kapkodni, tehát maga a szerződéskötés után fél év, de ha korrektul járna el és a lelkiismerete tovább is zengene a miniszterelnöknek, akkor mind az összes ilyen típusú pályáztatást azonnal leállítaná, és újjájárásra kötelezné része őket. Mi holnap Tetemre fogjuk hívni egy bizottság ülésen, egy albizottság ülésen a Nemzeti Park, két Nemzeti Park igazgatóját, ebben nem lesz benne az itteni meg a Dunamenti, mert ezek az ügyek ezek később jöttek elő, mint hogy a bizottság ülést összehívtuk, tehát konkrét pályázatokra nem tudtunk volna rákérdezni, hiszen ennek egy részét tegnap tudtam meg, utána néztük egy részét meg mai délelőtti program kapcsán. De ott lesz az államtitkár úr, aki szerint mindig minden rendben van. Hát nagy valószínűséggel szembesülhet a gazdák panaszaival, mert én javasoltam nekik, miután nyilvánsülés, hogy akkor vegyenek részt a vesztes termelők egy része ezen. Erről a hortobágyiak biztos, hogy jönnek, és úgy tűnik, hogy még más helyek, más nemzeti parkokból is érkeznek beszélgető partnerek, akik majd ott, miután senki nem áll velük szóba, egy kénytelen lesz, mert hát egy fizikailag egy térben lesznek. Abban vannak kétségeim, hogy az ülést meg tudjuk tartani, mert mostanában ez a Fidesznek a gyakorlata, miután ők vannak többségben a bizottságban,
azért nem jönnek el, és a napi rendet nem lehet megszavazni, de onnantól kezdve egy beszélgetés, egy informális megbeszélés lehet a dologról folytatni. Egyetlen egy kérdés van, hogy az állami szervek szereplői hajlandók ebben részt venni, vagy sem. Ha nem, az magáért beszél. Ugyanis ha nincs félnivalójuk, akkor függel attól, mert itt képviselők ülnek. Igaz, hogy és elég komoly média figyelemmel, de nem lehet hazudni. Tehát én azt gondolom, hogy egy állami szereplőnek kötelessége segíteni a képviselői munkát. Nekem is segítettek valamelyest azért a Debrecenben, amikor bementem a Nemzeti Park központjába. Igaz, hogy pályázatot nem nézhettem, csak bírálati lapokat, de az is sokat mondott. Tehát én azt gondolom, hogy ezeket az ügyeket nem lehet annyiba hagyni. És világossá kell tenni mindenkinek, hogy itt egy szervezett rablás zajlik. És a szervezett rablásnak az áldozata az a most működő magyar mezőgazdaság lesz. És ahelyett, hogy itt szaporodna, meg fejlődne az ágazat, lásd telep beruházás elmaradása, helyette egy megfoghatatlan valamire próbálnak ők pályázati pénzeket, vagy hozzátartozó területeket juttatni, amiből nem lesz semmi. Ráadásul nem tudom elképzelni azt a természetközeli gazdálkodást, ahol a mostani legeltetés szereplőinek szeptember 1-jel át kell adnia, vagy amikor lejárt most a hajdúságban konkrétan szeptember 1-jel a legelőtt, és a következő tulajdonosnak vagy használónak rá, majd 2016 év végére kell biztosítani az állatokat. Kérem, hogyha ez egy nemzeti park igazgató nevét adja az alkalmatlan a feladatára. Ugyanis 2 évet nem lehet kiadni egy legeltetéses gazdálkodásnál, mert az már onnantól nem lesz természetvédelmi terület. Tehát én azt hiszem, hogy ez messze többről szól, ez még egyszer mondom, egyértelműen a támogatás bizniszről szól, és ezt nem lehet tűrni, ezt nem lehet hagyni. Egy biztos, hogy mi ennek a végére fog járni, tehát minden egyes pályázatot, ha időnk lesz meg, hát nyilván időt szakítanunk kell rá, mert most én azt hiszem, hogy ez a legfontosabb, függetlenül attól, hogy nyilván egy kampány zajlik, amikor arról is kell beszélnünk és beszélünk is, hogy mit szeretnénk. Mindenesetre ebben rendet szeretnénk jelezni, teljesen más típusú föltörvényt, és vissza kell hoznunk az agrár békét, mert az mégsem egy, hogy egy-egy településen idegen személyek kapcsán iszonyatos háború indult el. Ez a magyar mezőgazdaság halálát jelenti, hogyha itt egymásra uszítanak különböző szereplőket, mi ezt nyilván meg fogjuk akadályozni. Ez az egyik fő szempontunk. És hát a másik, hogy a magyar termőföld az ne strómolokat, meg ne gazembereket gazdagítson, hanem annak az adott településnek a lakóit, vagy a környezetét, ahol az található, és ha lehet minél többnek, és nem ilyen több száz hektárok egy-két ember művelése alatt fejezett el, ahogyan a jelenlegi kormány ezt gondolja.